szerelmet, hogy kitartanak egymás mellett egészségben és betegségben, míg a halál el nem választ. Ha ez túl csöpögös lenne esetleg kezdésnek, fogadom a szokásos dolgokat, de ez közel sem fejezi ki, amit adni akarok neked. Te vagy a legjobb barátom, a nyugodtabb felem, életem szerelme, a legcsodálatosabb ember, akit ismerek, a sajtos kiflim. A hosszú éveken át tartó barátságunk során is egy dologban biztos voltam, hogy sohasem akarlak elveszíteni. Mindig magam mellett, az életemben szeretnélek tudni. A kapcsolatunk akkor kezdődött, amikor te lettél a legjobb barátom. Amikor először megfogtad a kezem, eltöltött az az akkor még ismeretlen bizsergés, ami azóta is csodálatos melegséggel tölt el, pont ugyanúgy, mint az elmúlt 7 évben. Kezembe adtad a kezed, még mielőtt örökre kértem azt, és kezembe adtad a szíved is, és bíztál, hogy vigyázni fogok rá. De nem csak a szíved adtad nekem, hanem megnyitottad a lelked, és megajándékoztál ezer meg ezer emlékkel. A mindig elbűvölő mosolyokkal, huncut nevetésekkel, és azzal az energiával, ami beragyogja a napjaimat. Most, hogy itt állunk, és ezt az örökkét fogadjuk meg egymásnak, mérhetetlen boldogság és melegség önti el a szívemet és a lelkemet. Annyi mindenem mentünk keresztül ebben a 7 évben, a csodás pillanatoktól, a kevésbé csodásokig, a koncertektől, a csöndes tanulós estékig, de a puzzle darabok és a mozi esték között mindig tudtam, hogy te vagy az igazi. Büszkeséggel tölt el, hogy a feleséged lehetek. Alig várom, hogy megtudjam, milyen kalandokat hoz számunkra az élet, és izgatottan várom, hogy egymás kezét fogva öregedjünk meg. Ígérem, elkaplak, ha megbotlanál, helyetted is a lábad elé nézek majd, és mindig felszedlek, ha esetleg kedved támadna, lecsücsenni az út közepén. Egy biztos, 500 mérföld semmi ahhoz képest, amit érted megtenni. Fogadom, hogy mindig szükségem lesz rád, és hogy mindig ott leszek, mikor neked van szükséged rám. Ígérem, hogy megpróbálok nevetni a vicceiden, még akkor is, ha jobban fájnak, mint amennyire viccesek. Szeretlek, és fogadom, hogy életemet azzal fogom tölteni, hogy megmutassam, mennyire.